Bognár Anett vagyok, a DHL Globál Szállítmányozási Kft. HR igazgatója vagyok. Azért döntöttem úgy, hogy egy ügynökséget fogok alkalmazni. Egyrészt mert szimpatikusak voltak a Nexus kollégák, akik képviselték a céget, átérezték, hogy mire lehet szükségem, megértették azt, hogy miről beszélek, és aztán miután árajánlatot kaptunk, abban teljes mértékben tükröződött az, hogy értették, miről beszélünk, mit akarunk, és érvényesíteni tudták az a saját ügynökségi kedvezményeiket, amit továbbadtak nekünk, tehát mind árban, mind programban, tartalomban, minőségben olyat tudtak ajánlani, amire gyakorlatilag nem lehetett nemet mondani. Mint HRS őszintén úgy gondolom, hogy a csapatépítő tréning, hogyha az kellőképpen elő van készítve, megfelelően van kiválasztva a célja, hogy mit akarunk elérni, és megfelelő szolgáltatóval valósítjuk meg azt úgy, mint jelen esetben a Nexussal, azt gondolom, hogy mindenképpen akár pénzben is kifejezhető a vállalat részére, tehát ez egy hosszú távú befektetés, ami mindenképp megtérül. Minden rendezvényünk után csinál a HR egy értékelést. Természetesen innen erről az új keletű teambuildingről is csináltunk egy értékelést, és a valaha mért legjobb eredményünk született, gyakorlatilag minden pontra maximumot adtak a kollégák. Úgyhogy a menedzsment is nagyon boldog volt, és nyilván én, mint HR-es, még boldogabb, mert a Nexusnak sikerült bebizonyítani azt, hogy megérte a gondolkodás és a választás és a rizikó felvállalása, hogy egy